Szép gondolatokkal telt múlt a nyúlfarknyi útvonal is, melynek kövezetén Margittai Edina zavart lelke szárnyalt a Zserbó felé. Többször eszébe ütlött a gondolat, hogy a lekváros táska finomabb, mint a legjobb cukrászai sütemény, és ettől pír öntötte el. Hosszan bívódott. Hogyan mondja el ebédnéli mély élményét bizalmasának, melyet sehogy sem tudott elhessenteni. Vagy hogy ele mondja egyáltalán. Nem inkább bezárja lelki életébe, és csak a vaskos, pink színű naplójával osztja meg, amit édesanyja hozott neki egy fontos konferencia során Jénából. Fesztelenül helyet foglalt az egyik asztalnál, ahonnan előre is, hátra is egyaránt látott, mint a periszkóp. Szerencsére még keresztben sem tette a lábát, ami sajnos néha szokása volt, amikor egyszer csak beviharzott Mercedes. Egymás nyakába borulva ültek le kölcsönös pusziváltás és üdvözlés után. De jó, hogy látlak, mondták és hasonlókat. Az imént bejövő leány nem sokat változott az eltelt egy hosszú hónap során, csupán a ruha volt rajta más. Egy csinos, szinte ruhaköltemény, de mégis hétköznapi és szolíd. Edina nem is hagyta szó nélkül. Hajaj, ezt is csak te tudod a mértéktartás terén, macikám. Bizony, hogy hajaj. Sportosan és elegánsan öltözködni, hogy az öltözet kiadja az ember egyéniségét, de ne legyen extravagáns vagy tolakodó. Ugyan, te nem különben. Kiáltotta vissza az érintett, és lesütötte a szemét. Miután felzavart kedélyeik elnyugodtak, már is kiérkezett a fehérre keményített bóbítájú középkorú pincérnő rendelés fölvétel miatt. Ennek következtében mindketten mandulatortát rendeltek, tejszínhabos kávéval. Időközben egyre többen lettek a teraszon vendégek, nénik és turisták, továbbá az ősz meleg fénye minden arcra kicsalt 3-4 mosolyt, mely a lélek indián napsütése. Hát hogy telik a munkahelyi légkör, de hungimpós Lórelej? Kérdezte a szokott tréfás modorában Kótai Mercedes. Edina fátyolosan nevetett a partner élcén, végül jelentőségteljesen barátnője szemébe nézett, majd pirulva kibökte. Tudod, nehéz beszédhelyzetben leszek most, hogy egy friss élményemet próbálom veled megosztani. Edina, te szerelmes vagy. Robbant ki a temperamentumos leányból a feltételezés gyanúja, és évődő rákacsintással oldalba bökte asztalszomszédját. Ettől a kényes kérdés ellenére ugyanolyan bensőségesek lettek, mint régen, és a hajdani matek és gépírás órák hangulatát érezték egész valójukon elhatalmasodni. Jaj, hogy mondhatsz ilyet, maci? Hozzá még ilyen hangosan, pirult lángba Margittai Edina, de azért jól esett neki a leány in medias res érdeklődése, melynek közepette lesütve kavargatták a habot a kávéjukban, ami ínyüket csiklandva megérkezett. Bocsáss meg közönséges létemre, közölte Maci, majd vicces mozdulattal többször a szájára ütött, amin Edina nem nagyon tudott nevetni, sőt, a szava is elakadt. De nem csoda, mert ebben a pillanatban megpillantott valakit, határozott, kisportolt léptekkel behaladni a Zserbó teraszára. Jaj! Suttogta a szerelmes leány önkéntelen mozdulattal, mint a fehér fal. A férfi léptek Beethoveni döngése csordultig elfoglalta a szíve helyét. Két kézzel kapkodott levegő után, amit nem igazán sikerült palástolnia. Edina, csak nem vagy rosszul, hallod? Csak nem fogol nekem hirtelen kollapszust kapni, mondta Mercedes, megijedve a váratlan látványtól,
akinek kicsit hánya veti modora mögött, nagyon melegszívű barátnő dobogott, nem hagyva magát félrevezetni. De az érintett hosszú másodpercekig nem tudott megszólalni. Múltak a percek, ahol a valaki csendesen ült, nem esett messze Edina tartózkodási helyétől, de nem is közel, hanem pont jól. Kisvártatva, akarva, akaratlan, szemek játékával telt meg a levegő. Egyikük sem mert a másikra nézni, és viszont, de megteremtődött közöttük egy magnikus irányvonal, ami csak úgy vonzotta a két fiatal elementáris érdeklődését. Ez nem maradhatott teljes titokban. Így is történt. Edina egyik pillantását követőleg Maci is orvul oda nézett, hol a férfi éppen kávét és tonikot rendelt az odasiető pincérnő által. Kezében a legfrissebb filmszínház muzsikát tartotta böngészően, amire lelesütötte a szemét, ha épp nem nézett fel. Mercedesnek elég volt egy röpke perc gondolkodás, már is folytottan fölkiáltott, és az ominózus irányba biccentett a fejével. Ő az. Hasított bele a levegőbe a leleplezés. Honnan találtad ki? Hökkent meg az érintett némi szabódás árán, majd izgatott suttogás keretében elmesélte szép ebédlői élményét. Ó, hányszor állt meg, és kereste a szavakat jó magyaros létére is, miközben pillái madárként lelecsukódtak. Szerencsére idegeit jótékonyan érintette a megjött mandulatorta, mely egészen friss volt, mi alatt elköltötték. Különösen a kis teteje ízlett mindkettejüknek. Diszkrét szalvéta használat után hirtelen egymásra néztek. Edina, te szerelmes vagy ebbe a rejtélyes ismeretlenbe? Summázta a fejleményeket kicsi szabadszájúan Maci. Edina az áporozó érvek hatására megadta magát, majd zavartan gyűrögetve szalvétáját így szólt a költővel: ugyan, én nem lógok a mesék tetején, Macikám. Erre ismét fergeteges kacagásban törtek ki, és sajnos mire csirájában elfojtották, a szóban forgó férfi félreérthetetlenül rájuk nézett, sőt, szabódon, de nyomatékkal bólintott egyet Edina irányába. Ám úr levegője suhant át rajtuk. Ezután már nem alakult ki közöttük folyamatos és meghitt beszélgetés több, sőt, hamarosan búcsúzniuk kellett aerobik elfoglaltság miatt. Edina szinte alva járó gyanánt nem is tudta, hogy jutott el a kellemes kondi teremig, ahol a szépen pezsgő zenére 100%-ig megnyugodott, felajzódott érzékeitől. Ezután hosszan folyatta magára a zuhany csapját, és végeztével már ismét a régi, megfontolt margittai Edina lépett ki a hűvös őszi estében, hogy hazafelé rója a járda kövét a metróállomás irányában. Éjszaka Edina úgy hánykódott zavaros álmai tengerén, mint egy törékeny sajka, melynek pizsamája hol hideg, hol meleg volt a számára, de nem megfelelő. Reggelit készítő édesanyja is felfigyelte sajnálatos tényre. De meleg asszonyi tapintata sem sokat segített a damaszt reggeliző asztalon áthajolva búcsú puszikor neki. Kislányom, a Libres segít a nehéz napokon. Mondott a kettesben, és leánya szemébe nézett sokat mondóan, amit Edina szokatlan enerváltsággal fogadta. Pedig a modern anyával mindent meg lehetett beszélni. Köszönöm, anyukám, szíves hozzáállásod, még a tanácsod nem is éri. Sóhajtotta az összetört leány, majd rövid úton munkába indult.
Ködös és szelesre fordult az őszi reggel időjárása. A Váci utcában egymás után hullott le az avar, mely az elmúlás jele, és a zserbó elhagyott teraszán sem ült senki más, csak a múlt.